Itt vagyunk a Crosscar Racingnél Kapucson, és most Crosscar tesztelünk éppen. Én a junior kupába indulok a rallycross szakákban, és úgy döntöttünk, hogy most így nyáron kipróbálunk más kategóriákat is, hogy hova lehetne esetleg tovább menni, és ma ezt a Crosscart próbáljuk. Hát először is, hogy nagyon fárasztó vezetni egy ilyet, de amellett egy ugyanakkora élményt is ad, és ezt mindenkinek egyszer ki kell próbálnia. Minden tapadásba, kanyarodba, mindenben ég és föld a kettő. Sokkal jobb a tapadása, nagyon jól lehet forgatni, és nagyon könnyen kezelhető, ami meglepő volt számomra. Mi az, ami szerinted így perspektíva lehet? Hogyha mondjuk azt mondjátok, hogy crosscarral fogtok versenyezni később, abban milyen potenciált láttok, mennyire? Hát szerintem az, hogy jelenleg is egy nagyon erős mezőny van a crosscarban, ami nagyon pozitív a versenyzésre. A másik pedig, hogy nagyon könnyen kezelhető, és a hátsókat, és hogy konkrétan szuperkár időket lehet ilyen autókkal menni, és töredéke az ára egy ilyen. Tehát azt látod, hogy a jövőben ez lehet egy olyan ágazat, ahol egyre több versenyző megjelenik, pont az árérték viszony miatt? Igen, árértékben amekkora tempót lehet vele menni, és mindenféle pályán nagyon élvezetes, mint salakon, mint aszfalton, úgyhogy